Halló, sziasztok! Szép napot minden magyarnak határa innen és túl, ez itt a Bitcoin Hírek szaszával, Magyarország legkomolyabb világgazdasági és kriptohíradója. Nézzük is, Joe Rogan Trump interjúból hozom a Média Manipulációról szóló részt. Azt mondja, hogy már elővettem a nem csattogós billentyűzetet is, közben eszembe jutott. Itt lesznek a részek, de előtte egy kis felvezető. Ugyebár itt média manipuláció, ez frissen jött, itt Illuminátimot hozza, hogy megy ugyebár a média átverés. Itt mutatják fent, hogy a kamerával ezt a részt veszik, hogy kis millióan tüntetnek meg minden bigyó. Miközben a valóságban ugyebár ennyi van, ott áll az ember, ott a kamerás, egy 10 négyzetméterre, vagy több is 20 négyzetméterre összezsúfoltak, vagy 100 embert, és akkor csak azt a részt veszik, hogy abban mellette ne lehessen látni, egyáltalán nincs nagy tüntetés, ezt eladják, hogy akkor 100 000-ek tüntetnek meg ilyenek. Na aztán tovább azt mondja, hogy Elon Musk is hozza, hogy a már hagyományos média a választásokat hogy manipulálja, hogy avatkozik bele. Ugyebár itt az ABC, még a CBS, meg az NBC, meg CNN, meg anyám kínják, démonokrata propaganda csatornák, hozzák ugyebár, hogyha valami kameráról olyan csak 84%-ban csak pozitív híreket hoznak, Trumpról meg 89%-ban csak negatívat. Aztán azt mondja, hogy van itt már külön kis videó lett erről is, 2437. rész, a CBS híradó, friss bizonyíték a média manipulációra Mike Johnson-tól, van egy ilyen is. Aztán azt mondja, itt most megint frissen, itt Trump elmondta, hogy azt mondja, hogy kezdik, mire húzzák itt ezt az egészet. They said, sir, I just think it's inappropriate for you to say. I said, well, I'm going to do it whether the women like it or not. Annyit vágtak ki Trumpnak a videójába, hogy megcsinálom, akár tetszik a nőknek, akár nem. A teljes videóba arról magyaráz, hogy már kamaráék kiengedték a bűnözőket, meg erőszaktevőket, gyilkosokat, mindenkit a börtönből, hogy rájuk szavazzanak. És akkor mondja Trump, hogy hát ezt én akár tetszik a nőknek, akár nem, én ezt meg fogom akadályozni, hogy ne lehessen manipulálni a választásokat, mert ne tudják megölni az embereket az utcán. De ezt úgy adja el a démonokrata média, hogy Trump azt mondja, hogy jaj, az abortuszt azt el kell törölni, meg akármi, meg nőellenes, meg ez az itt 28 000 féleképpen mondják, hogy Trump így, meg úgy kiemelték ugyebár azt a egy mondatot a kontextusából, hogy nehogy az egészet érteni lehessen, és akkor már húzzák is rá a propagandát. Na és akkor elértünk a mostaniig. Azt mondja, hogy első körbe arról beszélnek itt egy másfél percben, hogy az őszinteséget elismerik. Ugyanúgy, hogy én is, ugyebár én is őszintén hozok mindent. Azt mondja, hogy... So, I always got more publicity than other people. Mindig is több, publicitás vagy nyilvánosságon volt, mint más embereknek. It wasn't like I was trying. Valóságban nem is próbálkoztam, vagy nem is akartam erre rámenni, hogy engem úgy nagyon kövessenek. I don't know exactly why. Maybe you can tell me why. De nem tudom, hogy miért figyelnek rám ennyien, talán te el tudod mondani nekem. I could definitely tell you. You said a lot of wild shit. Hát de még szép, hogy tudom, hogy még miért figyelnek rád annyian, mert egy csomó vad fasságot is mondasz. Maybe. lehet. You said a lot of wild shit. Egy csomó vad fasságot mondasz néha. CNN in all their brilliance by highlighting your... A CNN meg ugyebár pontosan ezeket emelik ki, a vad szarságokat, amiket mondasz. Shit made you much more popular. És emiatt vagy sokkal népszerűbb. And they boosted you in the polls because people were tired of someone. És a közvélemény kutatásokban is nő itt hát nem is a közvélemény kutatásokban, nem, mert azt nagyon manipulálják, ugyebár előző videóban volt ez erről szó, de inkább a fogadásos piacokon ott látszik, hogy sokkal többen Trump pártiak, mint Kamala pártiak. Talking in this bullshit és azért, mert az embereknek már rohadtul elegük van abból, hogy ezt a szar előre megírt politikus össze-vissza maszlagot nyomják az arcukba. És még ha nem is értenek egyet veled az emberek, a nép, a tömeg, de legalább azt tudják, hogy amit Trump mond, ez legalább ő maga azt mondja, ami a fejében van, saját magától beszél, nem egy előre megírt maszlag szöveget olvas fel. És amikor más embereket, nyilvánosság előtt beszélő embereket figyelsz, megfigyelsz, akkor nem is tudod, hogy kicsodák ezek. Fogalmad nincs róluk, hogy kik ezek, de nagyon nehéz ezt eldönteni.
They have these Mert látod őket, hogy itt beszélgetésekben ilyen előre megírt válaszaik vannak. everything, it's very rehearsed. Ez egy teljesen színház szinten meg van szervezve ez az egész. You never get to the meat of it. És soha nem jutsz el addig, nem mondják ki ugyebár, hogy valójában ezek mit gondolnak. One of the beautiful things about you De az egyik legcsodálatosabb dolog veled kapcsolatban is that you freeball. Like you get az az, hogy te szabadon kimész, azt akkor mondod, ami az eszedbe jut. out, you do these huge events, and Itt vannak ezek az óriási események, gyűlések, apágyűlések, meg minden. talking. And you're És te csak úgy beszélsz, ami épp a eszedbe jut, arról beszélsz. we've highlighted you on the show many times when you did this Egy csomószor, mi is itt a műsorunkban, egy csomószor mutattunk be téged, Biden impression where he's walking around, he doesn't know what he's doing. It's funny. It's stand-up. It's fun. és még Bident is, ugye, hogy kifigurázott, hogy milyen hülye már, meg ilyenek, hát mint egy stand-up komedista, vicces dolgokat csinálsz. But it's like you. Pillanat, mert ezt meg kell néznem, hogy meddig megy ez a cucc. Azt mondja, hogy 25:31-ig. You're making fun of Elon one time. You're doing an Elon impression. It's great. Elon Muskot őt is kifiguráztad, az is tök jó volt. Thanks. Like when you Ösztönösen van egy ilyen komédista jellemed. said to Hillary, you'd be in jail. Like that's great timing. Hillarynek is, amikor mondtad, hogy már bebörtönbe kéne zárjunk, jó időzítés But volt. it's like that kind of stuff was unheard of as a politician. És ezért ezek olyan dolgok, ami ilyenekről ugyebár ilyen hagyományos politikusok sose beszéltek, csak az előre megírt kampányszövegeket nyomták. Like no one had done that. Ezt eddig soha senki más nem csinálta így, mint ahogy te. Jó, és akkor jön a média manipulációs rész 30:43-tól 31:18-ig. Hopp, előre szaladtam. Igen, na. It's opening up the credibility to new media. It's opening up the credibility to independent media. All these. The worst I've ever seen. És mondja itt, hogy igen, független média is jön, az internet, ugyebár itt most már valódi híreket is lehet olvasni, nem csak kormány propagandákat. And I've seen the worst. I mean, I've been a part of it. És Trump mondja, hogy én láttam a legrosszabb, a legnagyobb mocskot is ezzel kapcsolatban. I've seen the worst. Kamala goes on 60 Minutes, Kamala elment a 60 Minutes-be, a 60 perc című műsorba. gave an answer that a child wouldn't give. It was so bad. Kamala adott egy választ, olyan választ adott, amit egy gyerek nem mondana, ilyen szar választ, annyira rossz választ adott Kamala. And 60 Minutes took the answer out. They took the whole. És a 60 perc című műsor fogta, kivették azt a részletet a műsorból, Put another answer in. They edited it. betettek a helyére egy másik választ, ugyebár megvágták az egészet, amit élőben mondott Kamala, Deceptively. Which didn't make Yeah. sense either, but it was better. aminek a vágás után betett résznek sem volt semmi értelme, de legalább jobb volt az előtti fasságnál, amit Kamala mondott. They took the, well, it wasn't editing, it was fraud. It was, yeah. És nem is csak editálás volt, hogy megvágták, hanem alapvetően ez csalás volt. It was not editing. You know, Right. editing is where I'll give an answer and they'll take a couple of words and change it around, or they might. Az ugyebár, hogy megvágják azt, hogy amikor mond valamit az ember, kivesznek külön részleteket, külön szavakat, össze-vissza dobálják, hogy teljesen más legyen a videónak a lényege, mint amiről valójában beszélt az ember. Azt mondja, Might hogy... even take a sentence or two off, which is very bad. És ez is nagyon rossz dolog. Na és akkor tovább 31:44-től 32:48-ig. But they can take my answer, and you know what? They may take a little piece of it out or something. És akkor kivehetik, ugye már kis részeket kiemelhetnek a válaszomból, And they use the term, yes, we want to save time. Well, és ugye már arra fogják, hogy jaj, persze csak időt akartunk spórolni, csak azért vágtuk ki a többi részt. it's not, but I've never heard. I És oké, ilyenek vannak, de olyanról még soha büdös életben nem hallottam. think it's the biggest scandal in broadcast history. És szerintem a média csatornák sugárzásának a történetének a legnagyobb csalása az az, What happened to CNS? ami a CBS-en történt. So you have CBS 60 Minutes. That's a news program. It's not. Szóval a CBS-nek a 60 perc című műsor, ami egy hírprogram, hírműsor, Not an entertainment nem egy szórakoztató műsor, ez egy hírműsor kéne, hogy legyen. program. It's under their news. It's the head of their news thing. She gives an answer that shows that she's essentially incompetent. Tehát ugye Kamala adott egy olyan választ, ami alapvetően megmutatja, hogy totál inkompetens ez a nő.
And they took the answer. Could you imagine them doing that? We can show it if you want people to see it. És kivágják ezt a részt, vagy mondja Joe Rogan, meg tudjuk mutatni ezt a kivágott részt, hogyha az emberek látni akarják. Sure? No? We'll get in trouble, we'll get copyright. Mondja Trump is, oké, mutassuk meg, de utána megmondják Joe Rogannek, jaj, nem, hát ezért nem tudjuk megmutatni, mert hát szerzői jogok miatt beperelnének minket. Right? Okay. Listen, I'll anyone can indemnify find... you. Oké, és Trump megmondja, jó, hát kifizetem a bírságot, mutassátok. Na és akkor pillanat, ez meddig tart? Azt mondja, hogy 32-48-ig, jó? It's drastic, but what was interesting was the other full version was available initially. It was De like a ami preview. érdekes, hogy ugyebár a teljes verziót, a vágatlan verziót, a kamalás válasszal, azt is kiadták véletlenül. And a big mistake. Somebody put Ez that hatalmas probléma, ugyebár mondja Trump is ott az ő részükről, preview out Some there. kid and put the then- preview out. Exactly. mert valami gyerek kiadta ott a hírügynökségnél, feltette a teljes anyagot, And then the bosses did this or that, and then all of a sudden they said, we got a problem. és utána a főnökök ugyebár kitette a gyerek a hírműsorból a teljes anyagot vágatlanul, utána a főnökök kiszedték a részeket, meg halálra manipulálták az egészet, kitették a szarrá manipulált videót, azt látták, hogy jaj, hát probléma van, hát a kisgyereknek nem szóltunk, hogy a valódi anyagot nem szabad kiadni. Exactly. And then Pontosan. Mistake. well, you But know, don't you think that's a bit... És itt el is kapták őket. 32-40, ja igen. Hey, and don't forget, this is election interference and fraud. Tehát ugye már ne felejts el senki, hogy ez választásban való beavatkozás és választási csalásnak minősül. Aztán 33-44-től... occur. And Not one of at the most all. egregious examples of that was when she said, És vannak nagyobb brutális példák itt Kamalának a beszédeire. Joe Rogan is hozza példakép, hogy amikor azt mondta, that hogy... there are no troops right now deployed in war zones. Hogy Kamala ilyen hülyeséggel kijött, hogy úristen, tényleg az mekkora vicc volt egy pár hete vagy pár hónapja, hogy hát amerikai csapatok egyáltalán nincsenek háborús övezetekbe egy darab se. There's a very famous viral video that went online. És van egy nagyon híres vírusként terjedő videó az Of interneten, troops in a war zone ami mutatja, ugye hát itt vannak az amerikai katonák a háborús övezetbe. saying, well, what the fuck are we then? És kérdezik, a katonák tették fel az internet, hát itt vagyunk, bazd meg, akkor mi vagyunk, hát itt vagyunk a katonás övezetbe, a háborús övezetbe, hát miről beszél ez a Kamala? Because there's thousands of them. Dan Crenshaw, the Ráadásul congressman, több ezren posted vannak on ilyenek. his Instagram all of the various examples A katonák tették ki a saját Instagramjukra csomó tényt ezzel kapcsolatban, hogy hát ők háborús övezetben vannak. of troops that are deployed, thousands and thousands of troops that are currently deployed. Több ezer csapat, akik jelenleg itt vannak háborús övezetben. But the point is, if Igen, és akkor... Jó, 2 óra 10 perctől 15-ig itt lesz egy hosszabb rész. 2-10-34-től, jó. Won the first time, did much better the second. És már megnyertem, mikor először indultam a választásra, azt megnyertem, a másodiknál még jobban teljesítettem ugye már, amit elcsaltak tőle. Millions of votes more the second time. Sokkal több millióval több szavazatot kaptam másodjára, mint az elsőre. And now I'm doing it a third time. És most indulok harmadszor a választáson. And it's an incredible thing. I never get a good story. És ez ugyebár egy hihetetlen, hogy soha nem írnak rólam semmi jót, amit az előbb mondtam, hogy ugyebár 90%-ban Trumpról csak rosszat ír a démonokrata média csatornák, rosszat írnak. I only get bad press. Csak is rossz sajtót kapok I folyamatosan. will say this. It's a lot easier if you're a Democrat. És most kimondom, hogy ugyebár sokkal egyszerűbb, hogyha démonokrata az ember. If I were a Democrat, you get a lot of positive I press. would get Hogyha ugyebár démonokrata lennék, akkor a démonokrata médiák sokkal több pozitív dolgot mondanának rólam. a lot of positive Yeah. press. No, it's a creepy, corrupt business. Igen, és ez förtelmesen egy korrupt, egy üzlet. And the media, to a large extent, acts as a propaganda arm for the Democratic Party. És a média ugyebár nagy részben a démonokrata pártnak a propaganda gyára. It's not even believable. Yeah, it's bizarre to watch. És ez hihetetlen, hát én inkább elhiszem, de bizarr ezt figyelni, jó, ezt már valamelyikben szinkronizáltam.
You know, most young people, I think, are aware of it. I think most... Mert ez mind a kettőbe illik, ugyebár ez itt a választási csalásokba is, meg a média manipulációba is hozzátartozik ez a rész. Mondja Joe Rogan is, hogy a legtöbb fiatal ugyebár már így gondolkozik, már ezt látja, hogy ez csak egy propaganda megy a kormánymédiákon, miközben a legtöbb 60-70 éves boomer öregember, ők meg még sajnos még mindig a démonokrata propaganda gyáraknak az újságait olvassák. Boomers still unfortunately read the newspapers and believe in CNN. Meg hisznek a CNN-nek, meg ilyenek. Getting younger. Yes. It's getting for us, for a conservative. Yes. And you know, But you know why I that consider is? myself It's a the person. internet. It's because the internet's giving people information that they're not getting from anywhere else. És tudod miért van ez? Mert az internet olyan információkat ad az embereknek, amit sehonnan máshol nem kaphatnak meg, ugyebár legalábbis propaganda csatornákról. And they get like the very fine people hoax, the Russiagate hoax, all these different things that they've done, they try to pin on you. That's like, it's a clear distortion of what you actually The said. bloodbath. És itt igen, jó, hát ezt már lehoztam az előző videóba, úgyhogy ebben most itt nem megyek bele. Azt mondja, hogy ugyebár az orosz mesékkel, meg minden propagandával terelik el ugyebár a figyelmet. Ez benne volt a választási csalásosban, úgyhogy ezt tényleg nem hozom le még egyszer. Azt mondja, hogy van itt nekünk még 2:44:16-tól egy félperces rész, igen. Na, nagyobbat is ugorhatok. Jó, és akkor ez megy 44:58-ig. It'll be just fine to open it. Let me put it that way. I think it's fine. It's going to be time. It's a cleansing. You know, it's really a cleansing. So I'm going to do it. I'm going to do it immediately, almost immediately upon entering office. És itt most nem is tudom miről beszél, de hogy az adatokat nyilvánosságra fog hozni mindenfélét, hogyha hivatalba kerül, amit ugyebár titkosítanak, meg titkolnak a démonokraták, mindenféle tényeket, ami kellemetlen az ő propagandájuk számára, az igazságnak azt a részét. Well, the thing, when people look at it from the outside, and you sort of imagine what could be a reason why they would not release those files, it would... És hogyha az ember azon gondolkozik józan észre, hogy vajon miért titkosítják ezeket ugyebár a démonokraták, ezeket a tényeket, would be, there's people that were implicated That's why in they're the assassination. Yeah. akkor az azért, mert ugyebár vannak emberek, akik a merényletbe részt vettek. Ja, itt Trumpal kapcsolatban, hogy amikor rálőttek, ugyebár pár hónapja arról beszélgetünk most, hogy ott miért vannak titkosított dolgok, meg mi ilyesmi, miért nem hozzák nyilvánosságra. Well, when they're living people, you generally tend not to want to do it. When people are still living. Living people that formerly work for the government. És akkor mondják, hogy hát igen, mert hogyha még olyan élő emberek vannak, akik annó a kormánynak dolgoztak, For the government and living people that were somehow involved in it, and you tend not to do that. But akkor ezt nem kéne nyilvánosságra it's time to hozni. open them. De már itt az ideje, hogy felnyissuk az aktákat, meg talán lehet, hogy itt beszéltek még Hillary Clintonról, a tömeggyilkosról is, ugyebár, aki indult az elnökválasztáson még annó. Jó. Úgyhogy igen, őszintesség, média manipuláció, ez a rész is megvan. Azt mondja, hogy Joe Rogan Trump interjúból a média manipulációról szóló rész. Jó, még kisebbek vannak, hát nem tudom, most már kajálok, aztán szerintem lassan jövök a híradóval, majd ami maradt, azt majd legközelebb. Na, úgyhogy egyelőre ezzel ennyi, folytköv addig is, sziasztok!